Na, kérem szépen visszatértünk Füzitőre, a Tinföldgyárhoz. Múltkor félbeszakítottuk a felderítésünket, mert hogy időhiány voltunk, de most pótoljuk ezt a hiányosságot. Van egy orvosi rendelő, meg van egy nagy csarnok vezérlőteremmel, amit szeretnénk megnézni. Múltkor ugyebár itt az egyik épületben voltunk, és a labort néztük meg, és most jön a rendelő, és a nagy csarnok, ha bejutunk. Múltkor ezen a sinán kocsik álltak, itt keltünk át. Most nincs semmi, pontosabban van egy urbex mozdonyunk. És az előbb bőzikéket is láttunk. Na, ki kellett jönnünk. Voltak a telephelyen. Hangokat hallottunk egész közelről. Úgyhogy most a rendelőhöz el kell jutni. Az egyébként a terület másik végében van. Úgyhogy kijöttünk, megkerüljük az egészet, és onnan fogunk bemenni. Közben találkoztunk idebent másik urbexesekkel, úgyhogy most hozzájuk csapottunk, vagy ők hozzánk, és együtt megyünk felfelezni. Na, megkerültük az egészet, hát itt van egy nyitott kapu, igazándiból innen sokkal könnyebb. Innen kellett volna a múltkor is jönni, de hát jó, nem tudtuk. Én nagyon tudok. Na, egy vízműbe jöttünk. Itt is van bejárat. Ez a barna és sárgás por. Hát elég romagy. Följövünk a következő szintre.
Magasabb lenne ez az emelő, tényleg jó lenne ez a kép. Urbex szék. Miért nem? Na jó, megyünk tovább. Ha leírtad, akkor leírtad. Ha nem írtad, akkor vigyed fel. Hát jó. Annyira imádom ezeket a retro iratokat. Sét, Zoltán. Ezzel dátumot lehetett nyomni. Meg lehetett tekergetni, hogy most hogy bedajadod, ha egy cigi, vagy a cigi. Igen. Az a baj, hogy arra kéne rakni az asztalt, mert az lesz színetikus. Jó, ez így. Elengedte magát.
És ez a random létre, ez így miért jó nekünk? Ez meg ilyen... Ez a terület térképtel. Szocialista üzem. 10 éves jubileum. 1963-1973. Hova? Gyere. Így nagy látószögű. Mióta a brigád tag? Igazából csak így a kezünket vagy. Oklevél. Mindenképpen lesz valami élet. 2. Nem lehet kinyitni. Hamaszkodtam. Hogyha azt akarja, ja, még van zsebi már. Ja, nekem van jó zsebi, amúgy rengeteg. A ilyes embernél mindig van. Hát is zsebkomban tudok adni. Még nálam is. De azért jó tudni, hogy úgy kell menni az utcán, hogy... Na, akkor most vezérlő. Rendelő megvolt. Vízmű megvolt. Nagy csarnok kell. Hát ez, amit itt láttunk, nem? Nem ez? Hát ebbe voltunk. Igen, de ennek a másik felében voltunk. Nem volt átjárás. Nem azt keressük? Nem, hát én nem mondtak volna, hogy fog kell. Nem, ez ugyanúgy voltunk. Ebben voltunk. Először kéne kitalálni, hogy hogy fogjuk megcsinálni. Nem menjünk, ha lenne egy ilyesmi. Én nem látok. Jó, mesélj. Akkor menjünk. Mész? Jók vagyunk. Még egy kicsit hangosabb. De ez még mindig nem. Na most. Ez egy perc alatt. Tudod, mi kéne? Közelre vakuk, és messzebb nem megvilágítani. Igen, mondjuk nekem az a múltkor nem volt jó. De jó. Ez itt az életpálya. Az erőmű közepén.
Egy kis oázis. Oda föl kéne mennünk. Akkor ez volt az erőmű, és itt van a vezérlő. És most ide kell följutnunk. Jó, rozsdás ez a szar. Hol? Itt? Nem, mögötted. Ez? Wow. Ja, én is belesétáltam. Ó. Elég rossz szegény. Hát rotty. Kicsit. De még így is jól néz ki. Kellene még fénybeli segédlet. Amúgy szép lehetett. Na biztos. Szerintem jó az úgy. Fú, nagyon szép lehetett. Uh, 2006-ban elkezdődött a terület rekultivációja. Hát mivel roppant értékes helyen, az 1-es főút és Budapest-Győrhegyes halomvasútvonal között feküdt az egykori gyár. Hát az épületeket egyébként felrobbantották, a területet kitakarították, helyén logisztikai központot, ipari parkot és bauxit feldolgozását bemutató múzeumot hoztak létre. Az ott kicsit előrébb, ott a porta fele van, ugye azt nem közelítjük meg. Meg még annyi, hogy 2010-ben, ugye, amikor az ajkai vörösiszap katasztrófa nyomán rövid ideig ismét a hírekben szerepelt ez a Tinföld gyár és a vörösiszap kazettái. De amúgy azokat egy kivétellel már mind rekultiválták, és a környezetre nem veszélyes. Na, végeztünk almásfizítővel, Tinföldgyárral. Sétálunk kifelé. Köszönjük a figyelmeteket. Legyen szép napotok!